Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ezennel az avatási ceremónia véget ért. Még egyszer köszönjük mindenkinek, hogy hitet tett mellettünk, hogy bátorított minket és hogy velünk volt. Arra kérjük Önöket, hogy ne hagyjanak minket, és továbbra is legyenek velünk. Reméljük, rászolgálunk. Hiszünk benne, hogy rászolgálunk. Felkérem a parancsnokokat, hogy a Nemzeti Őrsereget, illetve a Magyar Gárdát vezesse el. Eskü színeiről kivonulás, kezd meg!